Kávézunk és drámázunk podcast. A kávé még meleg, a téma már forró. Üdvözlünk titeket a Kávézunk és drámázunk harmadik epizódjában. Mára egy nagyon fontos témát hoztunk, ami mindkettőnkhöz közel áll, és ez nem más, mint a self-love. Patti, említetted, hogy találtál egy tök jó idézetet, és beszeretnéd hozni a a podcastbe, úgyhogy én már nagyon kíváncsian várom. Igen, az Instán találtam valamelyik nap, és tökre megfogott, úgyhogy ezt most felolvasnám. Ez így hangzik, hogy talán az élet nem arról szól, hogy valakivé válj, talán inkább arról, hogy lefejts magadról mindent, ami nem te vagy, hogy végre visszatalálj önmagadhoz. Azért ez nagyon jó. Számomra egyébként a self-love egy elképesztően fontos dolog, mert azt gondolom, hogy nem érdemes úgy leélni egy életet, hogy ne szeressük saját magunkat. Én mindig tudatosan próbálok ezen dolgozni, hogy minél közelebb kerüljek saját magamhoz, mert azt gondolom, hogy úgy érhetünk el igazi sikereket, és úgy lehet igazán boldog az életünk, hogyha saját magunkkal jó viszonyt ápolunk. Ez abszolút így van szerintem is, mondjuk ezt talán az első epizódban én említettem is, hogy nekem így az utóbbi években lett ez így fontosabb, tehát eddig azt nem mondom, hogy nem annyira, vagy nem foglalkoztam vele, de hogy mostanában kezdtem el inkább így ilyen jellegű könyveket olvasni, vagy podcasteket hallgatni, vagy akár beszélgetni. Bár nálunk a családban anyukám és a tesóm is eléggé spirituális beállítottságú, és ők már nagyon régóta foglalkoznak ezzel, vagy foglalkoztatja őket, de én mindig úgy éltem amúgy az életem, vagy hát a mai napig úgy élem, hogy én mindig várom azt a pillanatot, amikor azt érzem, hogy nekem ezzel így foglalkoznom kell. Például mondjuk az önszeretettel is, vagy a saját magam megismerésével kapcsolatban is így voltam. És az utóbbi időben kezdtem el azt érezni, hogy úgy szeretem magam, vagy hogy úgy elfogadtam magam, és régen amúgy ez tökre nem így volt, mert volt egy bokatörésem, nem tudom, hogy pontosan hány éve, szerintem hát egy 5 vagy 6 éve, és azután elég sokat híztam. És ezt amúgy nagyon nehéz volt elfogadnom, és nagyon sokat küzdöttem is ezzel. Fogyóztam is, meg mit tudom én, aminek egyébként lett egy csomó olyan hozadéka, ami például szerintem azért is lettem laktózérzékeny, és most már úgy vagyok ezzel, szóval leadtam ezeket a fogyókúrás dolgokat, meg életmódváltás, meg mit tudom én, úgy vagyok vele, hogy elfogadom magam most olyannak, amilyen vagyok, és hogyha esetleg majd hívást érzek arra, hogy ezen változtassak, akkor majd fogok, de most így nem foglalkoztat ez a dolog. Egyébként nekem is ez a tapasztalatom, hogy nem érdemes rágörcsölni a dolgokra, és itt nem azt szeretném mondani, hogy nem kell tenni, vagy nem kell változtatni, hanem mondjuk nekem is volt egy olyan időszakom, hogy nagyon elégedetlen voltam a testemmel. Hozzáteszem, hogy most sem vagyok 10/10 elégedett vele, viszont én is azt gondolom, hogy abszolút el tudtam fogadni, és volt egy időszak, amikor folyamatosan jártam edzeni, és hiába jártam x hónapja, abszolút semmiféle látszatot nem láttam, és akkor ott egy kicsit így átkapcsoltam, és úgy voltam vele, hogy jó, akkor mi lenne, hogyha ezt egy kicsit más pozícióba tenném, és nem azért csinálnám, hogy lefogyjak, vagy formásodjak, vagy feszesedjek, hanem szimplán magamért, a mentális egészségemért, azért, hogy jól érezzem magam, vagy úgy érezzem, hogy egy kicsit teszek az egészségemért, és egyébként érdekes, mert onnantól, vagyis hát utána kezdtem el látni az eredményt, amikor így kicsit elengedtem a dolgokat, és nem görcsöltem rá. És egyébként az önszeretetnél szerintem pontosan ez a lényeg, hogy megengedjük magunknak azt, hogy olyanok legyünk, akik vagyunk, és ez nem egyenlő azzal, hogy hátradőlünk, és hagyjuk a rossz dolgokat megtörténni, vagy félrenézünk az olyan dolgok fölött, amiken változtatni szeretnénk, hanem szimplán megengedjük magunknak azt, hogy hibázzunk, megengedjük magunknak azt, hogy mondjuk, ha rossz napunk van, akkor nem túlhajszoljuk magunkat, hanem igenis pihenünk, és szerintem az önszeretetben ez az egyik legfontosabb dolog.
Egyébként abszolút így van, most az nagyon megragad bennem, amikor azt mondtad, hogy most sem fogadtad el magad, meg hogy amikor nagyon sokat edzettél, hogy akkor sem, és hogy egyébként szerintem nincs olyan ember a Földön, aki azt tudja mondani, hogy nem csak azt, hogy ő tökéletes, mert nyilván szerintem ilyen nincs, hogy valaki tökéletes, de hogy azt, hogy ő elégedett saját magával. Szóval szerintem ilyen ember, vagy jó, azért lehet, hogy ez is durva állítás, hogy hogy tényleg nincs ilyen ember, de hogy nagyon-nagyon ritka az, akire azt tudom mondani, hogy wow, wow, tényleg, ő nagyon rendben van magával. Igen, én is ezt látom, és sok esetben, amikor éppen benne vagyunk a pillanatban, vagy éppen benne vagyunk egy olyan periódusban az életünkben, ami egyébként tök jó, akkor sem értékeljük, és mondjuk későbbiekben, hogyha ez változik, akkor veszük észre, hogy hoppá, amúgy mennyire jó is volt, és mégis úgy láttuk, hogy nem az, és igazából szerintem ez ráhúzható minden területre, tehát nem csak mondjuk az edzésre, vagy a testalkatra, viszont létezik az az állapot, amikor szereted magad annyira, hogy ha bár tisztában vagy a hibáiddal, és lehet, hogyha belenézel a tükörbe, akkor szemet szúrnak, viszont már nem úgy tekintesz rá, hogy ezen drasztikusan változtatni kell. Tehát, hogy nekem nagyon sok olyan területe van a testemnek, ami pláne a mai szépségideálnak nem igazán felel meg, viszont tényleg azt tudom mondani így majdnem 30 évesen, hogy sikerült elfogadnom, és sikerült megszeretnem, és tényleg azt érzem, hogy az a legfontosabb, hogy egészségesek legyünk, nem csak fizikálisan, hanem mentálisan is. Igen, egyébként ezzel most én is így vagyok. Szóval, hogy most azt tudom mondani, hogy elfogadom magam, és nem bántom magam mondjuk amiatt, hogy megeszek egy csokit, vagy nem tudom, mert hogy volt ilyen is. De hogy igen. És hogy én például amúgy sokat bántottam magam. Amúgy régebben. De tényleg most azt érzem, hogy így rendben vagyok magammal, tehát hogy nem bántom, jó, ez nem igaz, hogy nem bántom magam, mert azért sokszor, például most is, mikor beállítottuk a kamerát, akkor is, hogy Jézusom, mekkora fejem van, meg ilyenek, szóval, hogy ilyen nyilván, de azért most úgy azt érzem, hogy így 90%-ig rendben vagyok magammal. Igen, egyébként ezt nagyon sok embernél tapasztalom, és nekem is így idő kellett, hogy átálljon az agyam, de most már így nagyon-nagyon szúrja a fülemet, hogyha valaki bántja magát. Tehát, hogy nem tudom, hogy neked mennyire tűnt fel, de amikor így valami rosszat mondasz magadra, mindig rád szólok, hogy ezt ne. Tehát, hogy én nagyon hiszek ebbe, hogy a tudatalattunk ezt hallja, és ez szerint irányítjuk tudat alatt az életünket, és van egy idézet, amit meg én hoznék most be, és az egyik kedvenc idézetem, bár ezt már sok platformon mondtam, az pedig az, hogy ha én nem szurkolok magamnak, akkor mégis kifog. Egyébként ez egy Kanye West idézet, és egyébként szerintem tök igaz, tehát, hogy az egész életünket magunkkal fogjuk leélni, mi vagyunk azok, akik mindig ott lesznek, és hogyha tényleg én nem szurkolok magamnak, és én nem bíztatom magam, hanem én folyamatosan pocskondiázom azt, hogy nézek ki, meg mekkora a seggem, vagy milyen vastag a combom, vagy hogy néz ki a bőröm, vagy igazából ezt sorolhatnám reggelig, akkor más miért tekintene rám máshogy. Úgyhogy igen. Te használsz egyébként bármilyen eszközt, hogy fejleszd ezt az önszeretetet magaddal? Húha. Ez most egy tök jó kérdés. Nem mondanám amúgy, hogy így eszközöket. Én így a megéléseim alapján formálódom, talán mondhatom így. Viszont nekem a Reddit, ami tehát Magyarországon szerintem a Redditet nem feltétlenül arra használjuk, amire egyébként való lenne, viszont olyan szempontból nagyon jó, és mikor Ági barátnőnk szült, őnek is ajánlottam,
hogy szerintem, tehát hogy én a Redditen, amikor így olvasgatok posztokat, vagy bármit, van egy sub, nem tudom, hogy kell mondani, ilyen csajos. És nagyon sokan kiírják az életük problémáit, nyilván névtelenül, ami egyébként tök jó, mert hogyha nincs egy olyan ember, akivel meg tudod beszélni, akkor tök jó, hogy esetleg tudnak tanácsot adni. Viszont, na, szóval arra akartam kiukadni, hogy én a Redditet azért szeretem, mert hogy tök sok olyan dolgot olvasok mondjuk ott, amit lehet, hogy nem osztanék meg amúgy senkivel, viszont tök jó azt látni, hogy másnak is vannak ilyen problémái. És amúgy nem vagyok vele egyedül, mert hogy egyébként a social médiában mi van? Az, hogy mindenkinek tökéletes az élete, mindenki gyönyörű, szép, mindenki nagyon boldog, mindenki nagyon szereti a másikat, és nekem amúgy ez egy tök jó ilyen megerősítés volt, vagy még a mai napig az, hogy igazából nem vagyok egyedül, és nem vagyok egyedül azzal, hogy mondjuk nem fogadom el a testem, vagy nem tudom, tucinak gondolom magam, vagy nagy a fülem, vagy szóval, hogy például ilyen dolgokkal is. És kimondott eszköz szerintem nekem egyébként nincs. Igazából ezt tudnám mondani, hogy a megéléseim alapján tudatosítom magamban ezeket a dolgokat. Igen, mondjuk te azért elég sokat naplózol már, mint hogy így tök sokszor írsz az érzéseidről, és azt gondolom, hogy ez mondjuk egy tök olyan dolog, ami hozzájárul ehhez. Bár nekem most a naplózással volt egy olyan felismerésem, amit pont tegnap mondtam az egyik ügyfelemnek, hogy volt egy idő, amikor csak akkor írtam naplót, amikor így nagyon mélyen voltam lelkileg, tehát azt éreztem, hogy muszáj kiírnom magamból, és muszáj egy kicsit átláthatóbban látnom kereken ezt az egészet, és így visszaolvastam a naplómat, és így nem tudom miért, nekem a napló az egy olyan dolog, hogy azt gondolom, hogy én majd egyszer a gyermekemnek odaadom, hogy egy kicsit jobban megismerje azt, aki én most jelenleg vagyok, és hogy így visszaolvastam, úristen, mondom, mennyire egy negatív picsa vagyok. és így fejbevágott az, hogy oké, hogy a nehézségeket, meg a mély dolgokat leírtam, de azt viszont nem írtam le, hogy mennyi jó dolog történt, és mennyi tök jó dolog van ezen kívül az életben. Úgyhogy szerintem egyébként egy napló egy tök nagy tükör. Ja, egyébként ez most eszembe sem jutott, hogy így eszközre gondoltál. Egyébként ez tényleg az, és egyébként ezt használom is. Mondjuk én inkább, tehát hogy én nem a történéseimet írom le, ami aznap történt velem, hanem én így az univerzummal próbálok kommunikálni, és tőle kérek, vagy köszönök meg, vagy például szoktam amúgy hálanaplót is írni. Ez ilyen változó, szóval attól függ, hogy milyen napon van. Hogyha azt érzem, hogy mit tudom én, hálát kell adnom valamiért, vagy valakiért, vagy bármi ilyesmi, akkor aznap hálanaplót írok, hogyha azt érzem, hogy mondjuk nehézségeim vannak, akkor így kérek, vagy ilyesmi, de egyébként tényleg ez azért sokat használt nekem most így az utóbbi időben, és egyébként ezt is anyától, meg tesomtól hozom, mert hogy ők már amúgy, bár mondjuk lehet, hogy tesom nem naplózik, ezt most lehet, hogyha hallgatja, akkor azt fogja mondani, hogy itt kamuzok. De hogy anyáról tudom, hogy ő igen, és ő volt az, aki igazából ezt így elindította bennem, hogy ez így hasznos. Igen, abszolút azt gondolom én is, hogy hasznos, én is szeretném minél inkább az életem részévé tenni. Most már azért sűrűbben naplózok, és most már azért jó dolgokról is, de egyébként ami nekem nagyon bevált, így önszeretet téren, hogy én nagyon sokszor csinálok randit magammal. Tehát nálam ez általában úgy néz ki, hogy elmegyek a könyvtárba, körbenézegetek a könyvek között, hogy mi az, ami aktuálisan megszólít, és akkor utána beülök a kedvenc kávézomba, ott naplózok egy kicsit, olvasok, iszok egy kávét, tényleg egy kicsit elmerülök a gondolataimba, és engem ez mondjuk tök feltölt. És tudom, hogy nagyon sokan nem szeretnek egyedül időt tölteni, és elképzelhetetlen számukra az, hogy mondjuk beüljenek egyedül kávézni, de szerintem ez az egyik legnagyobb win az életben, amikor
amikor tudsz magaddal időt tölteni, és nem csak otthon, úgyhogy a telefonodat görgeted, hanem ténylegesen megadod magadnak azt a szeretetet, azt a törődést, azt a gondoskodást, amit mondjuk elvársz másoktól. Mert nagyon sokan szerintem így szúrják el ezt az egészet, hogy azt gondolják, hogy rendben vannak magukkal, azt gondolják, hogy szeretik magukat, viszont a párjuktól, a barátaiktól, a családjuktól várják el azt a szeretetet, amit egyébként maguknak kell megadni, mert amíg a külső világtól várjuk a megerősítést, az egy olyan dolog, amit bármikor kihúzhatnak a lábunk alól, viszont hogyha magunknak adjuk meg a szeretetet, akkor az elkísér életünk végéig. Igen, most az jutott eszembe, hogy gyerekkoromban, szóval, hogy én régebben azt gondoltam, hogy én nem vagyok képes dolgokra. És ezt valahol szerintem amúgy a gyerekkoromból hozom, mert hogy tesóm igazából egy tanult ember, ő pszichológiát tanult, van 2 diplomája, és amúgy sokszor csesztetett ezzel gyerekkoromban, hogy hát, hogy neki 2 diplomája van, és én egyébként mit tudok letenni az asztalra, vagy mit tudok felmutatni, és na, valahol ez is egy kicsit, szóval, hogy az, ahogy mások bántak velem, ez szerintem tökre megbélyegezte azt az időszakot, amíg, na, nem akarok sírni, de hogy azt az időszakot, amíg nem ismertem rá önmagamra. És hogy egyébként ez tök igaz szerintem, hogy ha mondjuk téged bántanak, és mondjuk ez nem a családod, hanem mondjuk a barátaid bántanak mondjuk a tested miatt, vagy a kinézeted miatt, vagy bármi miatt, akkor te ezt nagyon sokáig hordozod magadban, és hogyha nem ismered fel, akkor egy életen át hordozod magaddal. Igen, abszolút, és pont ezért jó az, hogyha sikerül magunkkal egy olyan kapcsolatot kialakítani, hogy ezek a bántások, ezek tényleg egyik fülünkön be, másikon ki, mert olyat nem lehet elérni szerintem, hogy abszolút nem érdekel más véleménye, viszont hogyha van egy szikla-szilárd önbecsülés, egy szikla-szilárd önszeretet, akkor viszont sokkal könnyebben túl lehet jutni ezeken a dolgokon is, és van egy feladat, amit most az ügyfeleimmel alkalmazok, minden este írniuk kell 5 dolgot, amiért aznap büszkék voltak magukra. Nem mondom, hogy nem izzasztja meg őket, mert valakinek nehezebb, valakinek ez könnyebb. Értelemszerűen itt nem kell világmegváltó dolgokra gondolni, tehát hogyha megisszuk azt a 3 liter vizet, szerintem már az is tök jó, de ebbe a feladatban pont az a jó, hogy az eleje nehéz, mert rá kell állni az agyunknak arra, hogy észrevegye azt, amit jól csinálunk, mert alapjáraton azt vesszük észre, amit szarul, tehát, hogy ezt mondjuk ki kerekperec, és ezáltal a folyamatokban sokkal pozitívabban látjuk saját magunkat, mert megtanítjuk az agyunkat erre, hogy igenis ezt vegye észre, ami jó. Igen, nekem a naplózás is amúgy tök sokat segített ebben, meg úgy alapból abban is, hogy jobban figyeljek magamra. De ez tényleg tökre így van, hogy amúgy rohanunk, tehát, hogy tényleg mindenki szerintem, vagy hát a társadalmunk nagy többsége mókuskerékben él, és mindig ugyanazok vannak, vagy ugyanazt csinálják naponta, és hogy tényleg az, hogy vegyük észre magunkban azokat a dolgokat, amik egyébként jók, mert tényleg ez van, és nekem is nagyon sokáig ez volt, amit te mondasz, hogy azt, amit rosszul csináltam, azt mindig előbb észrevettem, és arra mindig előbb haragudtam magamra. De lehet, hogy ez pont azért van, mert hogy a gyerekkoromban is mondjuk nyilván előbb leszittak azért, amit rosszul csináltam, mint dicsértek meg azért, amit jól. Úgyhogy ja, ez egy tök jó tanítás. Most azt fogalmazódott meg bennem, hogy beszélünk az önszeretetről, viszont szerintem van az az állapot, amikor valaki ténylegesen utálja magát, és szerinted mi az, amivel el tudja kezdeni ezt a folyamatot, amivel el tudja indítani magába ezt az egészet, és igazából elkezdi megszeretni önmagát? Hát itt nyilván kell egy olyan környezet,
barátok, család, aki nem hátráltatja ebben, vagy hátráltatják ebben, és hát pozitív visszacsatolásokat adnak mondjuk neki. Ez szerintem amúgy tök fontos, mert ha alapból egy romboló közösségben vagy, akkor az baromira le tud húzni, és ezt tapasztalatból is tudom mondani, mondjuk egy barátság, hát idézőjelesen barátság által. Szóval ez talán, nem tudom, most így nem jut eszembe más. Igen, ez abszolút nagyon fontos, meg szerintem egyébként ez tök igaz, hogy a hozzád legközelebb álló 5 ember átlaga vagy, és én erre mindig tudatosan próbálok is odafigyelni, hogy olyan emberekkel vegyem körbe magam, akik töltik az energiámat, és nem lehúzzák, de amit én még hozzátennék, legalábbis, hogyha én most jelenleg ott tartanék, hogy utálom önmagamat, akkor én szerintem azzal kezdeném, hogy elfogadom ezt az állapotot. Tehát, hogy felismerem azt, hogy oké, itt vagyok most, és én most jelenleg utálom önmagam. És amint ez megtörtént, tényleg elkezdenék kis eszközöket bevetni arra, hogy ezen tudjak változtatni. És ahogy mondtad, lehet, hogy elkezdenék olyan emberek felé nyitni, akik pozitívan állnak hozzám, és a jó dolgokat hozzák ki belőlem, illetve biztos, hogy elkezdeném a naplózást, és itt most megint a naplózást tudom behozni, hogy egy kicsit rálássak arra, hogy honnan is fakad ez. És mindenképpen ugyanígy, ahogy az ügyfeleimnél elkezdeném írni azt, hogy aznap miért voltam büszke magamra, vagy az eddigi életem során mik azok a dolgok, amiket jól csináltam, ami siker volt az életemben, és itt se kell nagy dolgokra gondolni, mert szerintem az apró sikerek ugyanannyit érnek, mint a nagy sikerek, mert egy idő után a nagy sikerek is kicsinek tűnnek. Tehát mindenképpen erre kezdenék el első körben fókuszálni, elkezdenék olyan könyveket olvasni, ami segít ebben, segít a látásmódomat átirányítani erre, hogy a fókusz az tényleg jó helyen legyen, illetve biztos, hogy elkezdenék önmagammal randizni. Tehát ezt most megint be kell hoznom, mert szerintem ez nagyon fontos. Igen, most így a naplózásra visszatérve eszembe jutott, hogy én ezt baromi nehezen kezdtem amúgy el, mert ültem a kis füzetem fölött, és így, szóval, hogy az van mindenkinek a fejébe, hogy nyilván gyerekként én amúgy írtam naplót, de az ilyen nagyon kezdetleges volt, és ez a kedves naplóm szindróma volt. Nekem tehát, is. Igen, tehát, hogy kedves naplóm, nagyon szuper napom volt ma, mert a fiú rám nézett, akit nagyon tetszik, vagy szóval, hogy valami ilyesmi, nem tudom egyébként, hogy megvan-e még ez a napló valahol, de majd lehet, hogy megkeresem. De mindegy, azt akartam mondani, hogy kezdetben nem feltétlenül egy füzetet fognék meg egy tollat, hanem lehet kapni tök jó olyan naplókat, ami mondjuk kérdéseket tesz fel. És akkor nem az van, hogy nekem kell amúgy gondolkoznom azon, hogy jaj, amúgy mit akarok leírni, hanem valahogy rá vagyok kényszerítve arra, hogy elkezdjek gondolkodni azon az adott kérdésen, hogy mondjuk, de ez lehet csak az is, hogy mi volt a mai nap legszuperebb dolga. Vagy nem tudom, írj le 5 dolgot, ami szerinted az erősséged, és írj le 5 dolgot, ami szerinted nem az erősséged. Szóval, hogy ezek is szerintem tök hasznosak, mert egyébként baromi nehéz elkezdeni naplózni szerintem. Szóval, hogy nem sorolnám a könnyű dolgokhoz, bár biztos sokan vannak, akiknek ez így kapásból megy, de hogy én ezt javaslom, hogyha valakinek esetleg ez alapján, amit így elmondtunk, tetszik a naplózás, akkor és mondjuk nem érzi azt, hogy tudna önmagától írni, akkor én tökre javaslom azt, hogy vásároljon egy ilyen könyvet. Nekem van több is, úgyhogy ha esetleg valakit érdekel, akkor nyugodtan írjon az Instánkra, és akkor szívesen elküldöm ezeket. Igen, amúgy ez tök jó, és itt most az jutott eszembe, hogy szerintem azért is nagyon nehéz leülni naplózni, mert a mai világunk nagyon gyors, és nagyon sok impulzus ér, és értelemszerűen egyszerűbb, kényelmesebb, könnyebb leülni a kanapére és görgetni a TikTokot, viszont ez hosszú távon elképesztően káros, mert ha észrevesszük, ha nem, de elkezdjük más életét élni a sajátunk helyett. Tehát ugyanúgy, ahogy szerintem az olvasásnál, hogy van, hogy igenis rá kell venned magad, mert mondjuk szívesebben néznéd a sorozatot, vagy szívesebben görgetnéd az Instát, de itt is rá kell venni magadat arra, hogy leülj, átgondold,
és foglalkozz a belső önmagaddal, hogy legyen egy kommunikáció saját magaddal. Tehát igen, és most itt az jutott eszembe, hogy egyébként szerintem csinálhatnánk Instára egy olyan posztot, ahol összegyűjtünk ilyen kérdéseket, amit mondjuk naplózáshoz lehet használni, vagy fel lehet tenni. Meg amúgy engem tök érdekelne az, hogy te milyen kérdéseket javasolsz, mert egyébként ez szerintem nekem is segítség, úgyhogy igen. Oké, és benne vagyok. Oké, és amit még én mindenképpen szerettem volna elmondani ezzel kapcsolatban, az az, hogy nem tudom. Nekem még van egy, hát ez nem idézet, ez csak, bocsi, itt egy hajszál. És zavar. Jó, az ADHD-mat. Szóval van még egy mondat, amit így szeretnék felolvasni. Ez nem egy idézet, hanem ez egy mondat. És ez pedig úgy hangzik, hogy ha megtanuljuk magunkat szeretni, akkor könnyebben el tudjuk fogadni mások szeretetét, hiszen elhisszük, hogy szerethetőek vagyunk. És ez szerintem tök fontos, mert ez igaz. Igen, ez abszolút így van. Szóval, hogy én saját tapasztalatból mondom ezt, hogy én nagyon sok ideig azt gondoltam, hogy amúgy nem vagyok szerethető, holott a családom amúgy nagyon ezt tolta nekem, hogy én a legcsodálatosabb ember vagyok a világon, én mennyire vicces vagyok, én mennyire kreatív vagyok, és amúgy kicsit a mai napig nem tudom ezt befogadni, bár azért most már tényleg, tehát hogy elhiszem magamról ezt, de hogy most már be tudom fogadni. Na. Szóval, hogy így, hogy elhiszem, így már be tudom fogadni. És ez ugyanaz, hogyha nem tudod elhinni magadról azt, hogy te szerethető vagy, akkor hogy várod el mástól azt, hogy szeressen? Például. Teljesen igaz, és azt gondolom, hogy az önszeretet is egy olyan dolog, hogy vannak jobb és vannak rosszabb napok, tehát most nyilván a saját példámból indulok ki, mert én szerencsére elmondhatom, és azt gondolom, hogy én szeretem magam, elfogadom magam, magabiztosnak tartom magam, ettől függetlenül értelemszerűen nekem is vannak jobb és rosszabb periódusok az életben, és volt olyan, hogy megkérdőjeleztem saját magamban azt, hogy engem amúgy miért szeretnek, tehát hogy miért szeret a párom, vagy miért szeretnek a barátaim, vagy tehát hogy így nem értettem, hogy mi az, amiért kitartanak mellettem és szeretnek, mert pont egy olyan időszakomban voltam, hogy nem tudtam igazán saját magamat sem szeretni, mert szerintem az önbizalommal és az önszeretettel is van egy olyan téves gondolat, hogyha ezt az ember eléri, akkor onnantól kezdve az tök jó, és úgy éli le az életét, hogy mindig magabiztos lesz minden helyzetben, és mindig tudja, hogy mit akar, de szerintem ez abszolút nem így van, mert az élet folyamatosan változik, folyamatosan új szituációkat dob be, folyamatosan jönnek nehézségek, és mivel emberek vagyunk, ezért nem tudjuk mindig 100%-osan hozni azt a szintet, amit szeretnénk, tehát ez is nagyon fontos, hogy ne legyenek ilyen elvárásaink magunkkal szemben, hogy akkor én most magabiztos leszek örökre, mert lesznek visszaesések, nekem is vannak visszaesések, vannak jobb és vannak rosszabb napok. Az így van. Az életünk egy igazi hullámvölgy. Igen. És sajnos. Ez a normális. Sajnos, igen, és ezt el kell fogadni. Igen. Munkámból adódóan nagyon sok nővel dolgozom együtt, és nagyon sok nő életébe kapok betekintést, és én azt látom, hogy nagyon sokan nem szeretik igazán magukat, és itt nem feltétlen arra gondolok, hogy nem merik felvenni azt a ruhát, ami tetszik, mert félnek attól, hogy mit gondolnak mások, hanem arra is, hogy benne maradnak olyan kapcsolatokba, amik teljesen méltatlanok hozzájuk, hogy elviselnek olyan szituációkat, amik szintén méltatlanok hozzájuk, és örülök, hogy én amúgy is egy makacs típus vagyok, tehát, hogy én amúgy is becsülöm magam annyira, hogy nekem ne, tehát, hogy velem ne, és én húzok egy határt, tehát, hogy én szerintem tök jól tudok határt húzni, de azt látom, hogy nagyon sokaknak ez nehézséget okoz, és azt gondolom, hogy ez is az önszeretethez köthető, mert hogyha valaki tiszteli és szereti önmagát, akkor nem fogja megengedni egy másik embernek azt, hogy úgy viselkedjen vele, ahogy őt az nem illeti. Te mit gondolsz erről? Nekem szerencsére nem volt még tapasztalatom ilyenben, tehát, hogy
nem voltam sem olyan kapcsolatban, és nem is szeretnék lenni ilyen kapcsolatban, sem bármilyen jellegű dologgal, tehát nem tudok tapasztalatból beszélni, viszont a környezetemben nagyon-nagyon sok ilyen ember volt, aki mondjuk benne ragadt egy olyan kapcsolatban, amiben egyébként nem kellett volna, és annak ellenére, hogy a barátai, és nem csak én, hanem többen jeleztük ezt felé, mondjuk, hogy ez már őt nem építi, nem, hogy nem építi, hanem nagyon-nagyon rombolja. És én sem tudom megérteni, és valószínűleg azért nem tudom megérteni, mert nem voltam még ilyen helyzetben, és fogalmam sincs, hogy ez mennyire tud megterhelő lenni, de hogy én abszolút nem tudom megérteni azt, hogy az ember miért nem szereti magát annyira, és miért nem becsüli magát annyira, hogy mondjuk kilépjen egy ilyen kapcsolatból, vagy kilépjen egy ilyen barátságból, vagy kilépjen egy ilyen munkahelyről. Most teljesen mindegy, hogy melyikről beszélünk. Nem tudom megérteni. Igen, ez a baj, hogy én se. Tehát, hogy én tudom azt, hogy változtatni nehéz. Minden téren nehéz a változás. Abszolút. Viszont szükséges. Tehát, hogy nem élhetjük le úgy az életünket, hogy mindig változatlan minden, és minden tök jó, és langyos vízbe ebeckélünk. De ez számomra is olyan elképzelhetetlen. Jó, szerencsére nekem konkrét elképzeléseim vannak arról, hogy milyen egy barátság, hogy milyen egy kapcsolat, hogy milyen egy munkakapcsolat, és én általában beleteszem azt az energiát, amit aztán viszont is várok. Úgyhogy, hogyha ilyen helyzetben van valaki, én azt javasolnám neki, hogy ne féljen változtatni, és ténylegesen tegye saját magát előre. És egyébként itt most a Sexy és New Yorkban egy jelenet jutott eszembe, amikor Samantha kapcsolatban van, viszont azt hiszem Richarddal van akkor. Igen. Kapcsolatban van, és nem úgy viselkedik vele, viszont nagyon szereti a férfit, és annyit mond neki, hogy szeretlek, de magamat jobban, és ezzel otthagyja, és szerintem ez az egyik legikonikusabb jelenet a Sex és New Yorkban, és ezt nagyon sok embernek alkalmaznia kellene az életre, mert én speciál mondjuk nem tudom elképzelni, hogy egy olyan embert, aki nem úgy bánik velem, és nem azt a szeretetet, és nem azt az energiát adja, amit én adok neki, hogy azt magam elé helyezzem. Ezt én sem tudom elképzelni. Abszolút nem. Tehát, hogy én azt gondolom, hogy szeretem magam annyira, hogy ne adjam át magam bárkinek azért, mert mondjuk szeretem őt. Tehát, hogy én magamat sokkal jobban szeretem annál. Igen, és amúgy szerintem ez az egészséges, tehát csajok, hogyha ilyen helyzetben vagytok, akkor... Vagy fiúk. akkor lépjetek nagyon sürgősen, mert sokkal többet értek ennél. Ez így van. És egyébként a társadalmunk is sokkal boldogabb lenne, hogyha az emberek szeretnék magukat, és ismernék magukat, akkor lenne sokkal boldogabb a társadalmunk. Ezt akartam mondani. Igen, sokkal könnyebben megtalálnák szerintem azok az emberek egymást, akik egymásnak vannak teremtve, és nem ragadnánk be olyan dolgokba, ami nem hozzánk tartozik. Pont, veszőcske. Még egy utolsó dolgot felhoznék ehhez az epizódhoz, az pedig a maximalizmus, mert ezt is a magam példájából tudom, de szintén több olyan embert ismerek, aki ennek a csapdájába esett. Nekem volt egy olyan időszak, amikor elkezdtem a vállalkozást, hogy annyira rá voltam görcsölve, és annyira akartam, hogy azt éreztem, hogyha én délután leülök és sorozatot nézek, akkor én a világ legrosszabb embere vagyok, és nekem ez nagyon-nagyon nagy nehézséget okozott, mert azt éreztem, hogy folyamatosan dolgoznom kell, hogy a legjobb formámat kell nyújtanom, hogy nem engedhetem meg magamnak a pihenést, és amit itt most megjegyeznék, hogy szeretnünk kell magunkat annyira, és itt szintén az önszeretet jön fel, hogy ne akarjunk tökéleteset nyújtani, mert nincs olyan munka, nincs olyan dolog, amit ne lehetne még jobban megcsinálni. És szerintem itt nagyon igaz az, hogy a kész jobb, mint a tökéletes.
Így van. El kell kezdem szedni ezt a ginkgo Még bilobát. mindig nem szeded? Ezt nem hiszem el. Na, már most azt éreztem, hogy az agyam penge. De nem penge. Az jutott eszembe egyébként, hogy ez tök jó, hogy ezt mondod, hogy nekem is nagyon sokszor volt ilyen, hogy például le kellett volna adnom mondjuk már képeket, vagy ilyesmi, és én inkább leültem volna sorozatot nézni, vagy nem tudom, vagy közben mondjuk főznöm kellett volna, vagy nem tudom, és hogy baromi kellemetlenül éreztem magam emiatt. És hogy most már Szóval, hogy most már tényleg azt tudom mondani magamról, hogy rendben vagyok magammal, mert hogy nem érzem magam rosszul akkor, hogyha megnézek egy filmet, mondjuk ahelyett, hogy dolgoznom kellene, és remélem, hogy ezt az ügyfeleim nem hallják, de hogy jó, ilyen nem volt még egyébként, hogy kifutottam volna a határidőből, most egy kicsi mentséget magamnak, de hogy igen, Jó, ez fontos, tehát értem, hogy mit akarsz Igen. kihozni ebből. Köszi. Nekem is volt ilyen, hogy mondjuk bent voltak a kapszulagardróbok, és ugye én is határidőre dolgozom ezekkel, de azt éreztem, hogy ha most nem állok meg pihenni, akkor viszont nem tudok olyan munkát nyújtani, amit szeretnék, mert amúgy ezt is tök sokszor így megtapasztaltam, hogy erőszakból nekiálltam, és azért is megcsinálom, mert utána fogok majd csak pihenni, és nem lett olyan a végeredmény, és ha bár megcsináltam, nem küldtem el, pihentem rá egyet, és utána újra csináltam, tehát igazából abban az időben simán nézhettem volna egy sorozatot, mert amúgy meg nyilván a legjobbat akarjuk nyújtani, és nem fogok olyat elküldeni, amit hamar rossz energiákból összecsaptam, úgyhogy igen. Köszi, hogy a szócsövem vagy. Nagyon Ezt akartam mondani. Nagyon szívesen. Te szeretnél még ehhez a témához valamit hozzáfűzni, vagy jut még eszedbe bármi az önszeretettel kapcsolatban? Nem, igazából szerintem nagyjából így mindent kifejtettünk. Tényleg, ami a legfontosabb, hogy fogadjuk el magunkat olyannak, amilyenek vagyunk, és szeressük magunkat olyannak, amilyenek vagyunk. Ámen. Egyébként nekem biztos, hogy lenne még hozzáfűzni valóm, de most nekem sem jut eszembe semmi, úgyhogy maximum majd lesz egy part 2, úgyhogy köszönjük szépen, hogy itt voltatok velünk, köszönjük, hogy részesei voltatok a 3. epizódnak is, jövő héten érkezünk újra. Sziasztok!